Sziasztok, Rebu, köszönöm. Mert csak te vagy itt az egyik gyerek. Én felnőtt vagyok, nem mondjuk te. Csak hülyeskedtem én gyerek. Te! És ez lesz a 10. videó ma. Megszámoltam. Ez sok. Áó a kezem. Eséskor jól lehorzsoltam. Jó, hogy még nem sírtam. Telefon itt az izémbe, itt a zsebembe. Játszunk egy kártyamenetet? Egy hárman. Biztos, hogy nem, mert az olyan zsibbasztó az a... Nem, dehogy zsibbasztó, játszunk. Rebu, játszunk kártyamenetet? Fekvés le. Aj. Ez most igen, vagy nem? Mert ez jó kérdés, mert volt olyan videó, ami 5 perces volt, és az nem is 5 perces kellett volna lennie. Mindegy, jaj! 10 videót csinálok ezen a napon, ez a 10. Akkor holnap mennyit fogok csinálni? 1000? Vagy mi? Az 18. Vagy 20-at inkább, 20-at. Akkor lesz vagy 30 videóm. az csak 20. Igen. Miért? 10? Máma 10? Igen, és Holnap 20. És miket videóztál? Hát sok mindent Rebekkával. Hozzá izélet már. Cuccaimat. Ja, Pupettet is vigyázz. Pupette nélkül sem nagyon tudok aludni. Miért? Pupett kell a macikám. Hát anélkül... Igen. Ha nélkül... Most én leszek a macikám. Két macival aludja. Egy kis macival, meg egy nagy macival. Nem fogos írni népszak a felébe. Dehogy fogok. Ezt sem nálam. Ott aludtunk ketten, azt elkezd tisztízni éjjel. Vagy valami. Tudom, hogy Bence is hisztizett, mikor egyszer emlékszel rá, hogy hisztizett. Kell mondjuk, kell! Jól van, na! Mondtam, hogy nem mondd el, hisztizni. Kicsi voltam. Félt a sötétből, ezt mondom, felköltöm, még azt meg. Emlékszel még rá, hogy sírtál? Jó van, még kicsi voltam. Ding. Na most nem sír ma, nem. Már nem. Már nagy fiú. Közben videózom le az összes hangocskát, a zsír. Akkor azt mondja, 21:20 van. 21 perc. 21 óra, 21 perc. Most is. Külön is, de Aj. Az órát mutatja? Az is, meg az is. Meg az is. Meg a szobába a tévé. Meg az. Jó van, itt van vagy 10 000 óra. Boldog úr, akkor sok boldog úr. Sok. Zsír! 3 perces eddig a videó. 3 perces videó. Barátnők még úgy vannak? A buliban? Azok a kapu előtt állnak állandóan. Mit várnak, ha jó szemben? Mert azt úgy hallottam, hogy állandóan együtt voltak ma, és akkor a Kriszti most bement, és táncolt, hogy nem voltak. Mondjuk ki az? Fura. Remélem ezt a videót nem nézi meg YouTube-on. Megtalálja a csatornámat. Végén. Mit képzelsz magadról, gyerek? He? Mindegy. Mikor lesz ennek a videónak vége? Már nem sokára 5 perces lesz. Miközben csak 2 percesnek kéne lenni, ez szörnyű! És örülök neki! Egyben nem örülök neki! Akkor most döntsd el, hogy elősz, vagy nem. Is! Mert pisis! És nem lehet. De, is meg egy pisis. Nem lehet. Igen, vagy nem. Pis is, és is, kész. Nem érdekel. Júj, ó, a kezem basszus.
Jézusom, ez 6 perces lesz a végén. A Maci majdnem elütött. Ja. Maci. Mi? Mati? Így száguldott Ja. autóval, és akkor mi mentünk rendesen, meg villámlott. Vagy 2 méterre tőlünk. Lám, meg... Gyorsan így oda mentünk, de így kemény fejed van. Kit érdekel? Ment föl, mikor így jöttünk haza. Igen, csak az előtt. De zsír, hallott, ez 6 perces lesz. Au! Ja, ez 6 perces lesz, de zsír. De zsír, Rebu, ez 6 perces lesz, 6 perces lesz. 6 perces videó lesz, felfogtad, azt tudod milyen sok? Az rengeteg. Az nagyon sok. 7, 8, 9 és 10 és 6 perces videó megvan. Zsír. Eddig az a legtöbb. Ja. Pihen a telefon. Igen. Igen, mert túl sok volt az a videó, hogy